Szép jó estét kívánok mindannyiójuknak. Szeretettel köszöntöm városunk lakosságát, akik megjelentek a mai városgyűlésen. A mai városgyűlésünk immár a hatodik a sorba, és lehet mondani azt, hogy hagyomány szerint így év végeztével, végéhez közeledve megtartjuk évértékelő gyűlésünket, illetve szólunk a jövő év feladatairól. Mindenekelőtt, mielőtt a hivatalos részre rátérek, engedjék meg, hogy ha már így adódott, hogy 25-én van ez a városgyűlés, nagy szeretettel köszöntsem a Katalinokat, Katalin napja alkalmából. Készültem egy 4 sorossal a Katalinok köszöntésére. Legyen egészséged, tudjál boldog lenni, és a szívedet soha ne bántsa meg senki. Napod is legyen örömnek napja, kívánjuk, hogy a sors ezeket megadja. Isten éltesse a Katalinokat. Tisztelt honfitársaim, kedves polgártársak! Nem hagyhatom szó nélkül azt, hogy most, amikor itt a városgyűlésen számot adunk a 2011-es esztendő munkájáról és a jövőről fogunk beszélni, hogy igen nehéz időket élünk. Kár lenne ezt bármivel is szépíteni, és igen sok dolog gyülemlett fel, amit szeretnénk megosztani önökkel. Annál is inkább, mert 2011-ben az egyik információs lehetőség kényszerűség miatt szünetelt, a polgártárs újságban nem tudtunk üzenni önöknek, önök nem tudtak felénk ezen keresztül kommunikálni, és felgyülemlettek olyan dolgok, amiket feltétlenül meg kell osztani önökkel, és most ennek a színtere van. Szükség van erre azért is, mert akkor lehet csak előre haladni, hogyha a tervezett cselekvéseink mögött támogatást érzünk. Úgy mondanám ezt szó szerint, hogy a siker titka az, ha meghallgatjuk egymást, ha készek vagyunk megfontolni mások gondolatait, érveit. E gondolatok jegyében nyitom meg a 6. városgyűlést, ami egyben közmeghallgatás is. A közmeghallgatás az azt jelenti, hogy a képviselő testület tagjainak
több mint felének itt kell lenni, jelentem, hogy 2 fő kivételével. Itt van a jelenléti év szerint, tehát határozott képesek vagyunk, a 9 testületi tagból 7 itt vagyunk. Az eseményről, erről a gyűlésről jegyzőkönyv készül, hagyományos írott formában, valamint kép és hangfelvétel útján. Jegyzőkönyvet hitelesíteni fogja dr. Csikós Anikó képviselőtársam. A programot szeretném ismertetni, amelynek önök valamennyien birtokában vannak, hisz a polgártáshoz hasonló kiadványba ezt megírtuk, és e szerint fog zajlani a mai program. Először beszámoló, tájékoztató a 2011-es év eredményeiről, eseményeiről, aztán szól polgármester úr a jövő évi tervekről és szándékokról. Polgármester úr beszámolóját követően kérdések és javaslatok hangozhatnak el az önök részéről, valamint majd erre reagálás következik, végezetül egy zárszó. Hogy felkészüljenek kellőképpen a kérdésekre, válaszokra, annak a rendje az, a szokásoknak megfelelően, hogy ki kell jönni ide a mikrofonhoz, és itt kell elmondani, és úgy próbálja mindenki összeszedni gondolatait, akár kérdés, akár vélemény formájába, hogy az körülbelül 2-3 percbe beleférjen. Ahhoz, hogy valaki ezt tudja, hogy mikor jön el, én valamilyen módon, valamilyen kíméletes formába fogom ezt jelezni a kérdező és a hozzászóló számára. Mindezen felvezető gondolatokat követően átadom Tóth József polgármester úrnak a szót, tartsa meg évértékelő, jövő évet érintő dolgainkról a beszámolóját. Jó estét kívánok mindannyiuknak, és az első mondatom a köszönet jegyében fogalmazódik, hisz ebben a kissé morcos, borongós, esős, nem ködös és járdafagyos időszakban mégis úgy döntöttek, hogy ki milyen módon eljön, felcsúszkál, mert kíváncsi arra, ami ezt a várost érinti a következő évben, hiszen ennek a városgyűlésnek valóban az volt az elmúlt években a fő küldetése, hogy tájékoztasson első szándékkal fókuszálva a helyi ügyekre, a városban történt fontosabb eseményekre és a jövő évi kilátásokat is villantsa fel. Tájékoztassa a város lakóit a képviselőtestület szándékairól. Azért vetítem ezt előre, mert ahogy Molnár János képviselőtársam a felvezető gondolatokban mondta, valóban szokatlan, valóban nehezen érthető, esetenként nehezen megélhető világot élünk 2011-2012 tájékán, és az eddigi megszokott városvezetői mondani való tartalmi aránya ma eltolódik arra, hogy próbáljam én magam is látni, érteni, és segítséget azok számára, akik ugyanolyan módon próbálják az okokozati összefüggéseit megérteni annak a magyar valóságnak, ami borzasztóan sok kétséget, kételyt, hát ellentmondásos döntést, intézkedést hozott az elmúlt évben. Ezért tehát többet fog ennek az egy évnek, vagy talán másfél évnek a történetéről szólni az előadás, és hát összefüggésében azt kell, hogy mondjam, azért is, mert jó néhány olyan dologról konkrét, hiteles információnk nincs, ami a városnak akár a költségvetését, jövő évi működési feltételeit, vállalkozások és családok, nyugdíjasok és talán diákok jövőjét érintheti. Így aztán ennek a városgyűlésnek tehát 4 eleme fogalmazódott meg bennem. Az első az a kormányzati politika ránk csapódó, ránk hát mindannyiunkra csapódó, legyen ez vállalkozó, legyen ez egy településvezetés, egy család, vagy annak bármely tagja, hát ez a politikai gazdaság intézkedés sor mindenkire hatással van. És hát a második blokk az az önkormányzati rendszer átalakításáról, aminek közepén vagyunk, zajlik,
szeretnék tájékoztatást adni, hol tart ez, milyen célokkal, szándékokkal és milyen kifutással várható. És amit tudunk, korábban erről többet, a 2012-es költségvetési törvényről és az adójogszabályok, társadalmi, szociális juttatások feltételrendszeréről. És van egy negyedik rész, amelyet Molnár János már megidézett, egy olyan városfejlesztési programnak a jövőbeni sorsa, megvalósítása kapcsán kell döntenünk hamarosan, amely ennek a ciklusnak legnagyobb projektje, egy 1 milliárdos projekt. Nagyjából ennek a négy témakörnek az összefüggéseire szándékszom azt a 50 perc, de hát ha nem lesz több, mint egy órás előadást elmondani, ami abban a reményben fogalmazódott meg, hogy sokaknak segít majd tájékozódni, eligazodni, talán válaszokat is adni, és okozati összefüggéseket is megvilágítani. És hát akkor belecsapnék. Az, ami egy nagyjából másfél évvel ezelőtt Magyarországon történt, hogy egy politikai kurzusváltás következett, egy 8 éves kormányzást követően, egy nagyon erőteljes felhatalmazással, csupa reménnyel, bizakodással, hogy lehet ennek az országnak a dolgait, ügyeit jobban intézni, lehet ennek a társadalomnak sokkal könnyebb életet is biztosítani. Ebben a reményben egy kétharmados felhatalmazást kapott az ország választóitól a jelenlegi regnáló hatalom. Eltelt másfél év, és hát ez a bizakodás egyre inkább csapát csalódottságba, kiábrándultságba, elkeseredettségbe, és hát sokan nem értik, hogy mi a csuda történt. Hát nem erről volt szó. Nem ebben reménykedtek. Azt mondták, hogy akik kérik a felhatalmazást, tudják, hogy mi a dolguk. Jobban fogják csinálni az ország kormányzását. És válaszokat keres mindenki, bevallom én magam is, hogy vajon mi történhetett? Hát biztos vagyok benne, hogy szándékosan nem akarják elrontani. Biztos vagyok benne, hogy jót akarnak. A célok azok világosan az ország érdekeit szolgálják. De azok a megoldások, azok az intézkedések, azoknak az ütemezése, az elfogadható, érthető és viselhető ennek az országnak. Hát ebben már van némi kétel, kétség, és én próbálok, nyilván mindenki tudja az én szívemhez közel álló értékrendvállalásom, de mégis a tényekre, a számokra, az összefüggésekre hagyatkozni, és óvnám magamat is attól, hogy valamiféle politikai megközelítést adjak az elmúlt másfél év történéseinek. Ha meg ilyen lesz benne, hát bocsássák meg nekem, nem tudok a bőrömből kibújni. Tehát másfél évvel ezelőtt készen állunk, tudjuk a dolgunkat, tesszük felhatalmazást, megkapta a kormányzat, és három nagyon fontos célt fogalmazott meg választási programjában. Tagadhatatlan, olyan részletességgel nem bontotta ki, hogy ezeket a nagyon fontos elérendő célokat milyen módon és eszközökkel kívánja elérni. De hát az, ami az államadóság csökkentését, a gazdaságnak a fellendítését, növelését, és hát a legfontosabb dologként munkahelyek teremtését jelentette, ebből azt gondolom, hogy mindenki egyetértett. És amikor ez a választás véget ért, egyre többen én magam is azokkal értettem egyet, fogalmazták meg, hogy ha már így van, akkor csinálják jól. Ezzel a felhatalmazással segítség ennek az országnak, lakóinak a boldogulását. És azok a mondások, amik ebben utóbb a kormányprogramban is kibontattak, hogy mit gondolnak az államadóságról, amely számokat is fogok mondani, 2010-ben valóban 81,7%-a volt az úgynevezett GDP, ez a gazdaság teljesítő képességhez mért számokkal. Erre az volt a vállalás, hogy ez 2011-ben már 75%-ra fog lecsökkenni, 2012-ben 72-re is folyamatosan csökken. Ennek persze, mint célnak nagyon fontos jelentősége van, akinek kevesebb az adósága, annak kevesebb terhet kell nyilván a tárgyévi költségvetésekben visszafizetni. Mint ahogy a gazdasági növekedésre is, mindenki tudja, hogy 2009-ben egy válságkezelő kormány nagy kínokat és szenvedést is okozva, de mégiscsak a felelősségteljes stabilitásra való törekvéssel, a bajnai válságkezelő programja végrehajtásával 2009-ben a gazdasági növekedést a 2009-es mélypontról 2010-re,
pozitívba, közel 1%-ba tudta vinni, és ez a kormány, amely 2010-ben következett, 2011-re azt mondta, azt vállalta, hogy ezt a gazdasági növekedést 3%-ra, 12-re, mindjárt ezt írjuk, 4,5%-ra, utána 5,2, és ment felfelé ez a program. Egyet kell érteni, ez az érdekünk. Mint ahogy a munkahely teremtési szándékot is, bár sokan Tamáskorban mondták, hogy 1 millió munkahely, hát az valami fantasztikus lenne. Sokan már elégedettek lettek volna ettől kevesebb számmal is. Utóbb kiderült, hogy persze ez időarányosan 4 évre 400 000, és akkor ez évenként 100 000 új munkahely a korábbi megtartása mellett, az egy reálisnak gondolt kormányzati cél volt a kormányzó párt részéről. Hát ebben az előző év az nem hozott, nemhogy áttörést, semmilyen eredményt, de hát a 2012-ben ezek szerint 200 000 munkahelyteremtés a kormányzati realitás. Erről fogok majd beszélni. Igazából, ami az elmúlt másfél évben lényeges esemény történt, csak felvillanásszerűen, mert sok időt igényel ennek a részletes kibontása, új alkotmányt fogalmaztak meg, fogadtak el, amely megalapozott olyan mértékű és olyan jellegű rendszerátalakítást Magyarországon, ami korábban az elmúlt 20 évben elképzelhetetlen volt. Ennek jegyében ezt a kormányzati programot Szélkálmáról nevezték el. Annak ágazati törvényei az, amiről az elmúlt hetekben, hónapokban hallunk. Ki a saját maga területén érzékenyebben figyelve az eseményeket, az egészségügy, ugye a Semmelweis terv alapján ismert, amely, hát ha már hozhatok egy pici kitérőt, érintettségben, minden jel szerint a mi járóbeteg szakellátónkat is állami irányítás alá vonja, államosítja. Mint ahogy a közigazgatást átszervező egykori kiváló szakemberről elnevezett magyari terv, az a közigazgatásnak, az önkormányzati és állami feladatmegosztásnak az új rendszerét tartalmazza. Erről is fogok majd szólni, amikor az önkormányzatok világáról beszélek. És hát tagadhatatlan a úgynevezett köznevelési, nem közoktatási, köznevelési terv, amelyet azonosítanak egy Hoffmann Rózsa nevű államtitkárral, az most elég komoly vitát vált ki az oktatás szereplői között. Sokan tartanak iskola bezárástól, létszámleépítéstől, jövedelemcsökkenéstől, de ezekről is később. Mind a mellett ezek a fő ágazati programok, melyek színesednek különböző kormányzati adhok jellegű intézkedésekkel, amikor is például nyugdíjvédelmi programot, máskor meg hajléktalanvédelmi programot, megint máskor országvédelmi, meg különböző programok, amikre én nem szeretnék most túl sok időt szentelni. Van ennek egy kifutási ideje, egy ütemezése, amit meg kell, hogy mondjak, én inkább egy ilyen kommunikációs kormányzati pótcselekvésnek hívok, hisz már ennek az első 2 éve is, hát enyhén szólva, megbillent. 2010 az összefogás éve, persze lehet annak nevezni, a nemzeti összefogás évének. Az a baj, hogy ebben azt tapasztaltuk, hogy azok fognak egymással össze, akik egyébként egy politikai táborhoz, vagy egyébként a kormányzathoz tartoznak, és egyáltalán nem kíváncsiak akár a vetélytársak, no pláne meg a társadalmi érdekképviseletek, szakszervezetek és más ágazatok véleményére sem. Így aztán az az eddig megszokott egyeztetés, kompromisszumkereség, társadalmi párbeszéd, hát 2010-re, meg 2011-re sem volt igazán jellemző. 2011 pedig már a megújulás éve, van még ebből egy hónapnyi idő, hogy ez miképpen tapasztalható, hogy miben újultunk meg, ebben ellentmondásos véleményeket hallhatunk. De a 12 év az minden valószínűség szerint az elrugaszkodás éve lesz, így nevezték. Jaj, csak nehogy a realitásoktól való elrugaszkodás éve legyen, az nekünk nem lenne jó. És hát persze a vágyak és a kívánságok folytatódnak, mert 13-ban már felemelkedünk, reményeink szerint, és 14-ben pedig eljöjj a paradicsom, és gyarapodni fogunk. Bár így lenne, de megérzésem szerint ebben több a kommunikációs, kormányzási szándék és a szómágia, mint a realitás. Nézzük az államadóságot, mert ez egy izgalmas téma. Azt mondta a kormányzati programot irányító, hogy az államadóság az egyik legfontosabb ellenség, az egyik legfontosabb problémánk.
és ebben a vonatkozásban neki igaza is van. Az államadóság az egy országnak a külföld felé való tartozásainak a halmazát jelenti. Benne az, amit a kormányzat, az, amit a vele összefüggésben lévő szervezetek, az általa nyújtott támogatások, családoknak mérőszámával lehet mondani. Amikor arról beszéltünk, hogy ez a államadóság magas, a 81,7%, vethetünk egy pillantást, hogy mihez képest magas. Ha megnézzük, hogy az európai országokban mennyi ez az államadóság mérték, akkor azt látjuk, hogy ebben egyáltalán nem vagyunk éllovasok, sőt a 27 tagország átlagán vagyunk ezzel a 81-82-vel. Vannak tőlünk sokkal nagyobb államadóságot cipelő, viselő országok. Hát nem kell mindegyikre büszkének lenni, de Görögország, Olaszország, látjuk, hogy mit élt át az elmúlt hónapokban. Az ő államadóságuk messze túlnőtte azt a kritikus szintet, amit lehet kezelni, amit egyébként az őket finanszírozók képesek akceptálni. Ennek súlyos következményei lettek, akár Görögország esetében, ugye Papandreou miniszterelnöknek le kellett mondani, és Papademos új elnök, aki hát az Európai Uniónak az elvárásait mindinkább tudja megfogalmazni, került a kormányszékbe. De hát a korábban akár a mi politikai vezetőnk által csodált és utánzott Berlusconi is belebukott abba, hogy egy ilyen államadóságot halmozott fel az elmúlt években, és hát ott az új kormányfő, ugye Mario Monti, aki szintén szakértői kormányzó kormányfőként próbálja rendbe tenni. Ezt csak azért mutattam meg ezt a diát, mert például az a stabil gazdasággal működő Németországnak nagyjából annyi az államadósága, mint nekünk. Akkor mi a baj ebben, kérdezhetnénk? A célt nem lehet vitatni. Annak a csökkentési ütemét, mértékét és kiteljesedését viszont igen. Ugyanis a gazdasági növekedés, a gazdasági teljesítmény azt nem alapozza meg, hogy tudjon csökkenni, akkor más eszközökhöz kell nyúlni. Mi a más eszköz? Más eszköz lehet az, hogy sarcoljuk azt, akinek az állam bevételei adókban érkezik, vállalkozásokat, járulékokat, illetékeket, illetve elvonunk azoktól, akik az államtól kapnak valamilyen juttatást, szociális juttatást, családtámogatást. Ennek a kettőnek az elvonásával lehet államadóságot csökkenteni, de ez olyan mély eddigi életszínvonal csökkenést okozna, amit ez a társadalom, mert még egyébként az eddigihez képest is jobbat remélt, nem rosszabbat, nehezen visel el. És az, amit tapasztalunk, ennek ez lehet az ára. Van olyan ország, példaként ezt már megemlítették, aki ezt a módszert választotta. Egy szomszédos ország, ahol egy mély nyomorba működött a társadalom, sokáig Romániának hívják egyébként. De mi történt ebben a másfél éves kormányzati ciklusban az államadósággal? Ha megnézzük, említettem a terveket, hogy 2011-ben az volt a cél, hogy menjen le 75%-ra, 12-ben meg majd 72-re. Hát az a helyzet, hogy ez nagyon furcsa módon történt meg. Mégpedig úgy, hogy pénz kellett ehhez. Hol volt pénz? Egy helyen volt. A 12 éves megtakarításokban, ami a magánnyugdíj pénztári vagyon, 3000 milliárd volt ott, annak az elvonásával, és abból 1500 milliárd forintnak az államadóság csökkenésére fordított hatásával elvileg lement az államadóságunk nominál értékben azt a tervezett 4-5%-ot. Igen ám, de a gazdaságpolitikai hibás intézkedések okán olyan módon változott a forint-euró árfolyam, a forint-svájci frank árfolyam, hogy mivel ennek az államadóságnak több mint 40%-a devizában van, az árfolyam változás elnyerte és ki is nullázta ezt a 1500 milliárd forintot, amit a magánnyugdíjból elvontak. Nagy baj. Nem változott. Ennek hatásaként ugyanannyi ma Magyarország államadósága, mint 2010-ben volt. Még mellé teszem persze, ha már itt tartunk a 3000 milliárdnál, hogy mi van akkor a többi részével. Ugye egy évvel ezelőtt itt állva megnéztem a korábbi jegyzeteket, akkor én azt nehezményeztem, hogy ebből a 2010-es költségvetésben már 530 milliárdot azonnal bevontak folyó kiadások működési feszültségeknek a csökkentésére. Egyébként pedig még ebből hát vettek
olyan részvényeket, amit most a Rába részvényeit, és egyébként az államadósságot növelő tételként ez a kormányzat fontosnak tartotta, hogy 21%-nyi MOL részvényt megvegyen 500 milliárd forintért azon az áron, amikor megvette 4 hónappal ezelőtt, hogy miért ezt most nem tudjuk megfejteni, de hogy ezen buktunk 180 milliárdot azért, mert az árfolyam változás ennyit módosította az elmúlt 4 hónap alatt, az bizonyos. Brutális pénz. 180 milliárd, tessenek elképzelni, hogy ez a 13. havi teljes nyugdíj összege. Csak ezen a manőveren ennyit bukott az ország államadósság vonatkozásában. Nézzük a gazdasági növekedést. A gazdasági növekedéshez az volt az elképzelése a kormánynak a Matolcsi György nevével fémjezett programban, hogy olyan módon csinál adócsökkentést, olyan módon csinál adóegyszerűsítést, hogy ez a gazdasági növekedést lendíti föl, nem mással, mint a belső fogyasztásnak a megnövelésével. Igen ám, de azt a nagyjából 600 milliárdot, amiről szó van, és erről is beszéltem egy évvel ezelőtt, hogy az egykulcsos 16%-os adó bevezetésével azokhoz, akihez ez eljutott, a magasabb jövedelműek, azok egy forinttal nem fogyasztottak többet, így nem segítették a magyar gazdaság a forgalom, a fogyasztás fellendülését, hanem megtakarításukba, külföldi luxuscikkekbe és egyéb más formába tették. Elment 600 milliárd úgy ebben a változásban, hogy az a belső gazdasági fellendülést nem erősítette. Nem teljesült az a remélt 3%, amiről beszéltünk. Magunk miatt sem teljesült, meg tagadhatatlan amiatt sem, hogy Európai Unióban újabb gazdasági válsághullám következett, és mivel a magyar gazdaság exportorientált, az ottani gazdasági csökkenés, vagy kevésbé fellendülés nyomott bennünket, leginkább a német és a francia export csökkenés. Így aztán ebből nem gazdasági növekedés lett, hanem bizony egy stagnálás irányába ható folyamat. Persze mellette az intézkedések sem segítették, mert mind a mellett, hogy ezeknek nem jött a gazdaságfellendítő hatása, pénz kellett a költségvetésnek, ezért folyamatosan nem adót csökkentett, meg pláne nem egyszerűsített, ha már egyébként a sörolátait kell szóba hozni, hanem akár az eddig egyszerű vállalkozói adónak nevezett formát is, hát nem egyszerűsítettem, növelte, bonyolította, és hát azt a herceurcát, amit talán az evások tudják, az egyszerűsített vállalkozói adót folytatók, hogy egyszer változtatunk, egyszer nem, egyszer 30%, egyszer 37%. Hát ez igazából nem egy tudatos kormányzati gazdaságpolitikát jelent. De ellentétes intézkedés avval a gazdasági növekedéssel az is, ami az áfaemelést jelenti, mindenkire fog hatni. Januártól 25-ről 27%-ra emelkedik az áfa, és persze azokat a jövedéki adóemeléseket sem örömmel élik meg az emberek, amelyek akár a üzemanyag árában, akár az energiaárakban, vagy bármilyen rezsiköltségben növekednek. Ha már itt tartunk a jövedéki adóemelés, el tudta valaki gondolni, hogy 430-440 forint körül lesz egy liter gázolaj, és ez nem a vége, mert még ehhez hozzátétetik januárban plusz 2%. Úgyhogy ennek a jövedéki adótartama több mint 200 forint. Óriási bevétel nyilván az államkasszának, de ennek hatásaként azt látjuk, hogy egyre inkább külföldön tankolnak. Nincs ma Magyarország környezetében olyan ország, ahol ezen szinten, vagy ettől drágább lenne üzemanyag. Sehol. Se a fejlettebb országokban, se a kevésbé fejlett országokban. Így aztán az, amit a gazdasági növekedés címszóval ez a kormányzat gondolt, talán a kivetítőn látszik, 2011-ben megtervezte a költségvetést 3%-os növekedésre. Most a 3/4 éves adatok azt mutatják, hogy ez 1,4%, de bizonyos jelekből arra lehet következtetni, hogy ez jó esetben 1% lesz. Azt mellé teszem újfent, mint információt, hogy minden egyes gazdasági teljesítmény, úgynevezett GDP változás, minden egyes százaléka, 1% változás a költségvetésnek bevételi oldalon 130-150 milliárd forintot jelent. Tehát ha csökken 1%-kal, akkor annyival kevesebb folyik be. Ha tartani kell a kettő közötti hiánycélt, akkor kiadási oldalon azt vissza kell valamilyen módon nyesni. A 2012-es költségvetés pedig az a helyzet, hogy 4,5%-os kormányprogram után, amikor most kidolgozták, 1,5%-ra jósolta a gazdasági növekedést, ezt
egy héttel ezelőtt már 0,5%-ra korrigálták, és a mértékadók talán nem a kincstári optimizmussal felvértezett gazdasági elemzők és pénzügyi szakemberek azt mondják, hogy ennek nincs realitása, ez jó esetben nulla lesz, rossz esetben gazdasági visszaesés, recesszió következik. Baj, mert ez a kormányzat elmúlt másfél, lassan két éves gazdaságpolitikájának a totális csődje. És a harmadik vonalról is beszéljünk, 1 millió új munkahely, amely, ha tehetek egy kis kitérőt, felvezetésképpen annyit erre a témára, hogy a rendszerváltás után 92-93 tájékán nagyjából megszűnt 1 millió munkahely. Az elmúlt 20 évben, 18-20 évben Magyarországon 3.950.000 körüli foglalkoztatotti létszám munkahely volt. Ez 1-2%-kal változott, és nagyjából 6-7%-os munkanélküliségi rátával volt folyamatosan nyomon követhető. 2008 és a 9-es válság ezt felvitte 10% fölé, és ez a 10%, 11% volt 2010 végén, ez aminek a csökkentésére vállalkozott ez a kormány. Hogyan lehet munkahelyet teremteni? Úgy lehet munkahelyet teremteni, hogy kedvező adózási és kedvező foglalkoztatási körülményeket hoznak létre törvények erejével. Ezzel ellentétes hatás valósult meg, hisz ha megnézzük az intézkedések sorát, akkor azt látjuk, hogy a minimálbért emeli, magyarul a foglalkoztatásnak a költségét növeli, a munkabérre rakodó közterheket emeli, magyarul aki vállalkozóként kell, hogy valakinek munkahelyet adjon, az kétszer is meggondolja, hisz akár a megemelt járulék, akár pedig a minimálbér kétszerese után fizetendő közteher, az nem a munkahelyteremtési szándékot erősíti. Mint ahogy, ha már az előbb szóba hoztam a köznevelési törvényt, hát abban a tankötelezettségnek a 16 évre való leszállítás, az azt jelenti, hogy jó néhány fiatal ember az iskolapadokból megy majd a munkaerőpiacra, mint munkát kereső létszám. Így aztán azok a kilátások, amelyek ebben a kormányzati programban rögzítésre kerültek, hogy 2012-ben csökkenhet a munkanélküliség, irreális, nem valós. Azért nem, mert munkahely csak ott teremtődik minden mértékadó közgazdasági tankönyv szerint, nyilván itt nem beszélek a Matolcsi féle tankönyvről, ahol gazdasági növekedés van. Talán emlékeznek arra is, megnéztem a jegyzetünkben, tavaly azt mondtam, hogy ahol nincs 2,5-3%-os gazdasági növekedés, nem én találtam ki, ott nem lehetséges új munkahely keletkeztetése. Márpedig, ha nálunk ez nulla lesz, ne adj Isten negatívba fordul, akkor nem munkahelyek fognak keletkezni, hanem további munkahelyek lesznek veszélyben. Akár egyébként az elmondott ágazati programnak a kiolvasatából ez világosan látszik. Hát, azt kell, hogy mondjam, hogy az elmúlt 10 napon, amikor próbáltam kollégákkal összerakni ennek a prezentációnak a tartalmi elemeit, hát kétszer már változtatni kellett. Egyszer, amikor az adótörvényeknek a benyújtása után a parlamentben látszik, hogy milyen módon nyúlnak hozzá eddig megszokott adókhoz. Másik alkalommal, amikor sokak várakozására, másoknak meglepetésére az IMF-hez fordult Magyarország segítségért, azokhoz, akiket ki elrudaltak vagy kitessékeltek Magyarországról, de a legdöbbenetesebb az ennek hatásaként a ma reggeli vagy a ma éjszakai hír, hogy Magyarországot Bowley kategóriába sorolták, ennek értelmében, vagy ennek hatására ma összeomlott a tőzsde, látszik, hogy milyen esések voltak. Ez csak azért érdekes, mert egyfelől, akinek, ha van még ilyen részvénye, annak az értéke ilyen módon változott, de a nagyobb gondot, ott látom, és van ilyen honfitársunk nagyon sok, 1.300.000 olyan honfitársunk van, akinek pénzintézeti tartozások, család. És ebben együtt Magyarország lakóinak 52%-ának valamilyen módon adósága van, és ennek jelentős része nem forintban, hanem euróban és svájci frankban. Minden svájci frank mozgás a hibás, felelőtlen, kalandor gazdasági politikának köszönhetően, ha változik, az minden családnak a saját maga hétköznapját, jövőjét kockáztatja.
Ma százezrek élnek úgy az országban, hogy fejük fölött van a pallos, hogy bármikor elvehetik azt, amit a hosszú évek áldozatos munkájával összeraktak, azért, mert a gazdaságpolitikánk ilyen módon sikertelen. És hát emlékezzenek majd rá néhány nap múlva, hogyha ezt az alsó mondatot felidézik. Minden jel szerint a következő napokban a Magyar Jegybank alapkamatot kénytelen emelni. Azért, mert már az elmúlt napokban, és az a leminősítésnek az egyik oka is, a magyar államkötvényt nem jegyezték. A magyar államkötvényre nem volt fogadókészség, nem volt vevő, pedig brutális árat adunk már érte. A 6%-os jegybanki alapkamathoz úgynevezett CDS felár, ez az ország kockázati felár, már 8%-nál jár. 8%-nál. Gondoljanak bele, hogy ennyit garantálunk azért, hogy adják a pénzt, és majd visszafizetjük, de nem adják. Ilyen helyzetben nincs mit tennie a jegybanknak, alapkamatot emel. Ez minden jel szerint 6,5 vagy 7 lesz. Ebben együtt valamennyi folyamat húzza magával, hisz akkor a hitelezésnek az ára, az inflációnak a mértéke, és minden más, ami ezzel összefüggésben van, változni fog. Sokan várták, vagy óhajtották, hogy ez ne következzen be, de ez nem kívánságműsor, hanem a szigorú számok és a tények hatására következő folyamat. Hát ez az, ami a legnagyobb gond. Ebben kell a következő hónapokban élni. Van, akik már ennek a politikának, gazdaságpolitikának a csődjét korábban vizionálták. Ma egyre többen azt mondják, hogy nem, ez totálisan zsákutca, ez szakadékba viszi ezt az országot. És hogy tudjak mondani olyat is, akinek nincs valamiféle fenntartása vagy elfogultsága, Mellár Tamás, aki a legmértékadóbb jobboldali közgazdász és a KSH vezetője volt. Vagy Csikán Attila, aki az első Orbán kormánynak a minisztere. Vagy Bot Péter Ákos, aki a jobboldali kormányok miniszterelnök jelölt. Ők azok, akik azt mondják, hogy ez nem jó, ezen változtatni kell. És az lenne a legfontosabb, hogy ezt felismerje, és ne politikai presztízs kérdésből menjen előre, ami egyébként ennek az országnak, mert hogy a politikának, vagy annak a politikai kurzusnak a végét jelzi, az kit érdekel. De ha ez így megy tovább, akkor az ország fog rámenni, azt pedig nem akarhatjuk. Az önkormányzati rendszer átalakítása az a blokk, amire utaltam még. Be kell, hogy valljam, hogy álmomban sem gondoltuk, hogy az a 20 éves, nagyon sok értékkel, nagyon sok helyi sikerrel, nem csak nálunk, mindenütt máshol, a helyi kreativitással, igyekezettel, szorgalommal együtt párosuló önkormányzatiság, önrendelkezés, az önmegvalósítás egyáltalán feltétetik, hogy ez nem jó van, és ezen változtatni kell. Az önkormányzati feladatellátásban, amit az elmúlt években csináltunk, hogy vannak kötelező feladataink, meg vannak önként vállalt feladataink. Kötelezőben sok változás, sok választás nincsen. Azt a törvény megmondja, hogy oktatást működtetni kell, bár most ez is államosításra kerül részben. Egészségügyet működtetni kell, államosításra kerül részben. Mint ahogy igazgatási feladatot el kell látni az önkormányzatoktól. Elkerül ezek a mi igényeinket, a polgári lakosok elvárásait szakmai színvonalon és a törvényeket betartva, teljesülve csináltuk. Mint ahogy mellette vannak helyi fontosságok, a lakosság igényeit teljesítő önként vállalt feladatok, ami kultúrában, sportban, civilek támogatásban és sok minden másban teljesült. És ma ezeket az értékeket ezen intézményrendszernek demokratikus alapjait szervezi át ez a politikai kurzus. Azért, mert az a törekvés világosan látszik, hogy egy központú, egy centrálisan felépülő hatalmi struktúra épül. Szerintem ez nem helyes, szerintem ez nem jó. Azokat az értékeket, amiket mi csináltunk az elmúlt években az önkormányzati rendszerben, ez nem jelenti és nem is fogja hozni az ország sikerét. Abban a jelszóval még pláne, amivel ezt megalapozták, vagy megindokolták. Az volt a háttér, az volt az ok, hogy az önkormányzati rendszer, ez a 3187 önkormányzat, amiben benne van a mondjuk a szomszéd folyás 360 lakósától a 2 millió lélekszám Budapestig, hát ezek eladósítják a rendszert. Igazságtalan ez a mondás, mert bár van a rendszerben gond, és megújításra is szorul, de nem avval a jelszóval,
hogy a 3187 önkormányzat ezt eladósította. Nézzük meg, hogy kik adósították el. 2010-ben az önkormányzati rendszernek 1250 milliárd forintnyi adósság állománya volt. Jelenleg ez akár az új hitelek, no pláne meg az árfolyam változások miatt, mert egy nagyon fontos tényező, hogy azok, akik ezt a hitelt annak idején úgy vonták be a költségvetésükbe, hogy kötvénykibocsátással. No pláne meg, ha nem forint alapú, hanem svájci frank vagy euró alapú kötvénykibocsátással, 150-155 forintos árfolyamon, most ezzel a 258-al hát nagy bajba vannak. Ez egy olyan mértékű eladósodottsági hullámot hozott, ami szinte kezelhetetlennek tűnik. De nem a kis települések, a kisvárosok miatt. Ebből az adósságállományból 19 megyei önkormányzat 180 milliárd forintot vállal és visel. Ebből az adósságállományból a megyei jogú városok 23 van ilyen, és Budapest 450 milliárdot visel. És a legproblémásabb, amit már az imént mondtam, hogy ez a felelőtlen kötvénykibocsátás, amit az elmúlt években valakik tettek. Mi nem tartozunk közéjük. 2006-ban 4 milliárd körüli volt ez a kötvénykibocsátás, 2011-re 650 milliárd. És ennek a 650 milliárdnak 85% a devizában van. Na akkor hozzá lehet tenni, hogy ez a 150 forinttól 250-ig, vagy pedig az eurónak a 250-ről 318-ra változása milyen adósságot keletkeztetett. És, plusz poén, ebből ennek az adósságnak a döntő részét a 3187 önkormányzatból 50 viseli. Ez, ami igazságtalan ennek a rendszernek az átalakításában, az ok, az mindenképpen az. És nézzük meg, hogy az önkormányzati rendszernek a működéséhez adott központi költségvetési támogatás miképpen alakult az elmúlt években. A 2011-es látszik egy nagyon fontos adatnak. Erről beszéltem tavaly is. 2009-ben a gazdasági válság legsúlyosabb éve, 6,7%-os gazdasági visszaesés, kínok kínja volt, akkor az önkormányzati rendszer, mint egyébként minden más ágazat, nagyon jelentős forráskivonást kellett, hogy elszenvedjen. Nyilván az a 2010-es költségvetésben tárgyasult, 120 milliárd jött ki ebből. De akkor 2010-ben volt egy váltás, aminek az volt a politikai üzenete, hogy visszaadjuk, amit a bajnai kormány elvett az önkormányzatoktól. Hát nem történt, meg nem visszaadás. Újabb további 80 milliárd volt az előző évi költségvetésben, ezt egy évvel ezelőtt ezt kibontottam. Mint ahogy reménykedtünk, hogy 2012-re kiegyenesedik a dolog, és nem az önkormányzati rendszeren fogják ezt a költségvetési feszültséget elverni. Azt látjuk, hogy ez messze nem így van. Ha az önkormányzati rendszert, és ebbe beleértve most mindenkit, aki ide tartozik, csak a feladat ellátásához szükséges működési forrásokat, nem fejlesztés, felhalmozás, csak a működés, ugye, amiket teljesíteni kell máról, hónapra és az év minden napján, ahhoz 2500 milliárd forint szükséges. Ebből a 2012-es költségvetés, amit megismertünk és most vitatja a parlament, 1400 milliárd forintot finanszíroz. Mindent összevetve, ezek jó mérhető számok, az önkormányzati rendszerek a saját bevétele, szolgáltatási díjakból, helyi adókból és sok minden másból nem tud több lenni, nem terhelhető tovább a lakosság, mint 2200 milliárd. És a kettő között ott van 160 milliárd forintnyi rés, mínusz. Ezt hogy lehet eltüntetni? Ez a költségvetés ezt nem tartalmazza. Hát nagyon fájdalmas intézkedésekkel, aminek a tárházát mi az elmúlt években elég rendesen kimerítettük. További ésszerűsítéssel, létszámcsökkentéssel, vagyonfeléléssel, hitelbevonással. Az önkormányzati rendszer kiürítése, ellehetetlenítése, mondhatnám durva szóval, felszámolása látszik ebben az önkormányzati reformnak nevezett csomagban, amiben az eddigi két pólus, az állam és az önkormányzatok egyensúlya felbomlani látszik, és csak egy egypólusú állami irányítás és közigazgatás dominanciája látszik megvalósulni. Nézzük meg azt a költségvetést, amit benyújtott a kormány és tárgyal 2012-re vonatkoztatva. Hát azok a számok enyhén szólva két hetet nem bírtak ki. Ugye utaltam már rá az imént, hogy abban a tervben, amit Széll Kálmán tervnek hívnak, és a következő évek gazdaságát vázolta föl, 2011-ben a 3% gazdasági növekedés helyett 1% körül lesz. 2015-re ezt 4,5-re jósolta a kiváló Matolcsi, de hát nyilván eltelt néhány hónap, és most 1,5%-kal tervezték
a jövő évi költségvetést. Ugye az előbb azt mondtam, hogy már most csak ezt 0,5 vagy mínusznak mondják. Ha igaz, akkor a most benyújtott költségvetésnek már van azonnal nagyjából 200-220 milliárd forintnyi feszültsége. Óriási feszültsége. Az infláció, hogy miképpen alakul, ezek a gazdasági makroadatok a költségvetéseknek a fő jellemzői. 2011-ben a tervezett infláció 3,8%, ez nagyobb lesz, nem olyan mértékben, ami viselhetetlen, de a 12-es viszont már nem 3,4%-kal van tervezve, mint ahogy az a kormányprogramban van, hanem már eleve egy nagyobb inflációval, ami 4,2-re van most beállítva és számítva a költségvetési tervben, de minden jel szerint 5,5% alatt nem tud maradni, akár az előbb elmondott hatások és következmények okán sem. Ha meg ez így van, az a kőbevésett 2,5%-os költségvetési hiány, amely ugye a legfontosabb és minden körülmények között tartandó szám, akkor meg az nem tud teljesülni, hogyha az előző három nem teljesül, csak ha nagyon komoly, az eddigiektől is mélyebb megszorító intézkedések jönnek. Attól tartok, hogy ez hamarosan egy újabb csomagban fog tárgyasulni. Összességében tehát az a költségvetés, amit most tárgyalnak, még az elfogadása előtti pillanatban összeomlott. Hát akkor még hagyd mondjak hozzá egy adalékot, érteni fogják. Ennek a költségvetésnek rengeteg olyan kapcsolódási pontja van az Európai Unióhoz, a deviza viszonyokhoz, amelynek kapcsán 268 forinttal van tervezve a forint és az euró árfolyam. A bocsánat, ma 217 forintért adnak eurót. Bocsánat, 317 forintért. Hát ezeket a feszültségeket, el lehet fogadni ezt a költségvetést, de már megborult az elfogadásának a pillanatában. És ez csak azért problémás, mert nekünk itt, az önkormányzatnál nincs más lehetőségünk, mert a mindenkori központi költségvetéshez kell saját költségvetésünket alakítva, igazodva, annak forrásait, szabályzóit, törvényeit betartani. És hogyha ez igaz, akkor nem jó hír van a mi jövő évi költségvetésünkre sem, mert azok a támogatások, amelyeket eddig terveztünk, azok nem lesznek többek, ugyanakkor azok a kiadáscsökkentések, ami akár a foglalkoztatással kapcsolatos, minimálbérrel és egyébként a járulékokkal, az ugyanannyi pénzből kell, hogy kifizettessék, márpedig pénzt mi nem tudunk gyártani. A hitelezésünkről meg szólni fogok majd a következő blokkban. Olyan. Tehát azt akartam csak érzékeltetni, hogy az önkormányzatoknak a működési támogatása reálértékben folyamatosan csökken. Arra voltunk kényszerítve, hogy a lakosság és a vállalkozói kört amennyire csak lehet adóztassuk, vonjunk be forrásokat. Ezt, aki megtette, mi megtettük jelente. Mindenki tudja, nem volt örömteli a kommunális adó, nem volt örömteli a vállalkozó kiparűzési adójának maximumra állítása, nem volt örömteli azokat a észszerűsítési, akár létszámcsökkentési döntéseket megélni, végrehajtani, amik azt hozták, hogy a mi költségvetésünk egyensúlyban tud maradni, és nem szorulunk olyan önhiki és egyébként csőd közeli helyzetek kezelésére, mint akár ma Körös Szakál, aki hallgatta a híreket, az iskolában nincs fűtés, akár Esztergom, ahol közvilágítás nincs, vagy a Pest megyei önkormányzatban még nem adnak gyerekeknek melegételt. Tehát ilyen felelőtlen politikát egy település vezetés nem csinálhat, még akkor sem, hogyha ezek az intézkedések esetenként hát nem örömtánccal és hát fáklyás menettel párosulnak, hanem inkább értetlenséggel és inkább kritikával. Mégis azt mondom, hogy ez a felelősség teljesen. Nézzük meg azokat a támogatásokat, amelyeket az elmúlt években tudtunk, erre csak utalásszerűen. A legnagyobb tétel persze az állami támogatásunk ebben a költségvetésben, amit hogyha megnézik a 2010 és 11 közötti viszonylag nagy különbséget, az egyetlen egy tétel jelenti. 2010-ben az Út a munkához program, az a közfoglalkoztatásnak a programja volt, annak a forrását mi megkaptuk nagyjából 220 millió forintot, és abból itt több száz embernek szerveztük a közfoglalkoztatást, amely 2011-ben már nem volt így, mert az állami foglalkoztatási szolgálat költségvetésébe került, és hát mi is az államhoz pályáztunk a közfoglalkoztatás kapcsán. Tehát az a nagy tétel ott ennek a magyarázata. A saját bevételeinknél szeretném arra ráirányítani a figyelmet, hogy 2011-ben emeltük a saját bevételi számot,
még akkor is, hogyha a kommunális adóban visszább léptünk néhány millió forinttal, azt terveztük, hogy vannak olyan vagyonelemeink a városban, ingatlanok, üres lakások, amelyeknek az értékesítésével egy előteljesebb felhalmozási bevétel érhető el, bár tudtuk azt, hogy nem ennek a világa van, amikor fizetőképes kereslet és jól értékesíthető ingatlanok időszaka van. Be kell, hogy valljuk, a 3 éves adók alapján nem is lett ebben teljes siker. Nagyjából 45 millió forintot terveztünk ebből, és jó, ennek fele be fog jönni. Mint ahogy ennek a számnak a különbözete az elmúlt év legbrutálisabb, vagy az elmúlt évek legbrutálisabb megszorító intézkedés, amikor 100 millió forintos pozíciójavulást kellett elérnünk a költségvetésbe, és az már nem tudott másképpen lenni, csak egy nagyon szigorú humán erőforrás gazdálkodással, egyszerűbben mondva létszámleépítéssel. Hivatalban, intézményeknél, városgondnokságnál. De a költségvetésünk stabilitását ebben fent tudtuk tartani. És hogy mi lesz 2012-ben? Hát igazából abból a költségvetési törvényből sok mindent kiolvasni nem lehet, ami napról napra változik. Vasárnap van egy önálló képviselő indítványa, és hétfőn már az elfogadásra kerül. Legyen ez egyébként a béren kívüli juttatások kérdése, vagy bármilyen más adójogszabály, amit valakik saját szájízük, vagy tapasztalatuk, vagy érdekük szerint hajlandók benyújtani és elfogadtatni. Ez volt a harmadik blokk, és azért, mert az idő borzasztóan halad, és én egy egyórás előadást ígértem. A negyedik blokk a városfejlesztési pályázata. Erről azért, mert borzasztó sok információ van, és nem voltam én magam sem biztos abban, hogy képes vagyok ezt összefüggésében, történeti hűségében, szakmai igényességében előadni, ezért minden háztartásban segítő információként egy kiadvány a hét elején reményeink szerint eljutott. Abban leírtuk ennek a nagy, fantasztikusan nagy lehetőségnek a történetét. Utalok csak rá, egy 2007-13 időszakra meghatározott városfejlesztési stratégiának egy következő eleme ez. Nyilván a legfontosabbak az óvoda, bölcsőde beruházás és a járóbeteg szakállata után ennek a projektnek a kidolgozása. Mellette nagyon sok mindennel foglalkoztunk, de azokat most nem hoznám szóba. És ennek a tartalma, ennek a városrehabilitációs programnak a megvalósítása, annak kilátása, esélyei ennek a kiadványnak a célja, és azért, hogy akár ebben együtt, akik ide eljöttek, véleményüket, javaslataikat, értő vagy óvó és aggódó véleményeket tudjuk, és akiknek majd ez lesz a feladatuk, felelősségteljes döntéssel a képviselőtestület tagjainak segítsenek, mert ez alól a felelősség alól, a döntés kényszer alól nem tudunk kibújni. Így vagy úgy hamarosan dönteni kell. Mi ennek a programnak a jelentősége? Hát az, hogy ennek a városnak a központi részét, annak arculatát, intézményét, funkció, közintézmény funkció ellátását tudja fejleszteni, bővíteni. Ez önmagában egy szép és kívánatos folyamat. De az is igaz, hogy ennek ára van. Az is igaz, hogy ennek szigorú feltétele van. És ezeket nem akarom elhallgatni én magam sem. Szeretném itt is világosan mindenki számára elmondani, hogy nincs bennem sem véglegesen kialakult, ellene vagy mellette, érte vagy vele szembe kialakult álláspont. És ebben nincs más lehetőség, hogy mindinkább megosztani ezt a dilemát azokkal, akik a város közélete iránt érdeklődnek, akiknek fontos, hogy mi lesz ennek a városnak a sorsa, mi lesz ennek a városnak a jövője, azokkal kell megosztanunk ezt a felelősséget. De a döntés alól a 9 képviselő nem tud senki irányába hárítást tenni. Jelentőség az, hogy ez a 2007-13-as időszak unió által finanszírozott időszak, ez egy uniós program, egy unió által támogatott projekt, annak kifutásával nincs már ilyen lehetőség. Nem lesz a következő 10, talán 15 évben újra ilyen lehetőség, ilyen esély ennek a városnak. Nem egyedül vagyunk ebben a programban. Kisvárda, Hajdúböszörmény és talán Nádudvar, vagyunk néhányan, akik ebben a lehetőséggel élünk. De a jelentősége mellett van kockázata. Van kockázata, és erre is utaltam ebben a kiadványban, hogyha mi akarjuk, hogy ez az 1 milliárdos beruházás, ez a vagyon, ezt a várost gyarapítsa, lehetőségeit bővítse, akkor ehhez nekünk áldozatot kell hoznunk. Van 780 millió forintnyi támogatás. Nem leutalva,
feltéve egy polcra, mint lehetőség. A megszerzésének és felhasználásának a másik oldal az, hogy a város az ahhoz szükséges saját erőt, nagyjából 200-220 millió forintot, képes-e, hajlandó-e erre ráfordítani. Hogy akarjuk-e, azt még lehet is akarni, de képesek vagyunk erre. Vagyunk-e olyan helyzetben, hogy egy pénzintézet azt mondja, hogy igen, kedves önkormányzat, mert látom a visszafizetés esélyét, látom annak fedezetét, ezt a forrást biztosítom. Ez a nagy kérdés, ez a következő kérdés. És ebben, ha vállaljuk, azt is kimondjuk, hogy ennek a következő nagyjából 10-15 évnek az időszakában a visszafizetését is teljesítjük. Ha a visszafizetését teljesítjük, akkor más fejlesztési források elől veszünk el levegőt. Ez egy természetes dolog. Tehát lehet ezt a beruházást szeretni és akarni, de csak úgy, hogyha ennek valamennyi kockázatát, valamennyi feltételét felelősségteljesen vizsgáljuk. Kell még persze ez jó néhány dolog, erre próbáltam utalni az írásban, az pedig, hogy egy sikeres közbeszerzési eljárást, egy törvény szerinti és törvényes közbeszerzési eljárást folytassunk le. Jelentem ebben, hát akár amiatt is, mert az ország gazdasági életének szereplői, hát ki vannak éhezve, bármilyen munkára azonnal jönnek, akkor itt megint megállok, mert annyira nincs munka, annyira áll és kiült a gazdaság, hogy a gazdasági növekedés nagyjából 1%-át Magyarországon két beruházás hajtja, az egyik az Audi beruházás, a másik meg a Mercedesé. Ha ez vége, akkor jövőre nincs beruházás. A gazdasági teljesítőképes egyik legfontosabb mérőszáma az építőiparnál van. Az most mellékes, hogy a mezőgazdaság viszonylagos jó eredménnyel visszasegít, de az építőipar olyan mély katasztrófában van, hogy 13%-kal esett vissza a kapacitások lekötése. Nincs beruházás. És minden egyes beruházásra özönnel jönnek a vállalkozók. Jelzem, itt talán nem árulok el vele szabálytalan információt, hogy közel 20 olyan vállalkozás van, aki ennek a dokumentumát, ennek a projekt megvalósítási dokumentumát megvásárolta. Nem apró pénz, talán 250, majdnem 300 ezer forint. És ezek próbálnak most megismerve a tanulmányt, a terveket, a kiviteli terveket olyan ajánlatot tenni, ami talán összhangban lehet avval, ami itt rendelkezésre áll, nagyjából 1 milliárd forint felhasználására. Szeretném azt is mondani, mielőtt bárki ezt megkérdezné, hogy ezt az összeget nem lehet máshol, másra, erre is csak erre, csak úgy, ahogy az le volt írva és meg van tervezve, ahogy erre pozitív támogató felhatalmazást adtak. Nem lehet benne kunkorokat tenni, nem lehet más csinálni más által és máshogyan, csak így. Ez egy szigorúan kötött pálya, az Európai Unió forrása, pénze, azt nem teszi lehetővé, hogy elkezdjünk itt új körülményeket és új tartalmakat és új igényeket és új vágyakat figyelembe venni. Erre nincs lehetőség. Van egy időterv, amit szeretnék felvillantani, hogy ha és amennyiben akarjuk, merjük, tudjuk és meg tudunk felelni a feltételnek, mi következhet. Addig eljutottunk, ugye 2007-ben kidolgoztuk, 2009-ben benyújtottuk, 2010-ben első fordulóban megkaptuk rá a támogatást, 2011. augusztusában a végleges döntést. Most mi a támogatási szerződés, úgynevezett finanszírozási szerződés aláírásának a teljesítésével párhuzamosan közbeszerzési eljárást folytatunk, amelynek a végeredménye az lehet, hogy januárban kiderül, hogy mennyi az annyi, és ki által lehet ezt megcsinálni, és azt, amit kell mellé tenni, azt tudjuk-e mellé tenni, illetve akarjuk-e mellé tenni. Ha ez mind zöld lámpát kap, akkor májusban a beruházás megkezdődhet, és 2013 közepe felé az, amit ott a látványterveken, nagyon egyszerű és sematikus látványterveket tudtunk mellé tenni, tapasztaltak, az akár realitássá és valósággá is válhat. Na nézzük akkor, hogy tudunk-e, vagyunk olyan helyzetben, hogy ehhez 200 millió forintot hozzátegyünk. Mindig aggódnak, egyébként jogosan, hogy a városnak ne legyen olyan mértékű adósságállomány, ami kezelhetetlen. Jelentem a mi adósságállományunkat, nagyon sok velünk hasonló méretű, vagy még kisebb város is megirigyelné. Nagyjából az elmúlt évek talán 17-18 olyan fejlesztés volt, kisebb, nagyobb, út, csatorna, óvoda, járóbeteg, aminek kapcsán hitelt vettünk igénybe, és amelyeknek van egy
kifutási visszafizetés ideje. Nagyjából most olyan 200 millió forint körül járunk a hitelállományba, és annak ez a tábla mutatja, hogy mikor, hogy következik a visszafizetés ideje. 2013-ban, ebben egyébként benne van a kamat is, tehát nem csak nettó kamat, nagyjából 50 millió forintot, 14-ben 47-et, és így megy sorba, és 2016-17 felé ez kifut, 9-10-ben, vagy 2010-ben még már nulla. Nem lesz beruházási adósságállománya a városnak. Van egy olyan korlát, amit nem fejtettem ki az önkormányzati törvény koncepciójából, mert tudtam, hogy itt szóba kell hozni, hogy az önkormányzati rendszer eladósodottságának a korlátját úgynevezett adósságszolgálati kontrollal akarja a kormányzat, vagy annak hivatott szerve, ez lehet a kincstár, vagy a kormányhivatal befékezni, ami nagyjából úgy fogalmazható meg, hogy egy önkormányzat saját bevételeinek tárgyévre vonatkozó kötelezettségében 50%-ig vállalhat hitelt. Hogyha ezt nézzük, és nagyjából polgárnak a mindenkori saját bevétele egy olyan 220 millió forint, ebben benne van iparüzési adó, kommunális adó, ebben benne van gépjárműadó, nagyjából 220-230 millió forint, és avval a feltételezéssel élve, hogy a következő években csak pusztán egy infláció követét veszünk figyelembe, azt nem, hogy ennek a rémálomszerű gazdasági válságnak a vége van, akkor a gazdasági teljesítmény, a gazdasági szereplők befizetése növekedhet, azt nem, hogy esetleg új szereplők is jönnek, akár az ipari parkba, és többlet adóbefizetésünk keletkezik, azt nem veszi figyelembe, azt egyfajta pufferként kezeli. Azt látjuk, hogy 2017-18-ra ez az adósságállomány elfogy, elolvad, és egyébként az adósság hitelkorlát az a kék mező. A kérdés az, hogy ebből a 220 millió forintos szükségletből egy pénzintézeti hitelezéssel mit tudunk vállalni. A következő tábla az meg fogja mutatni, hogyha mondjuk egy 10 éves futamidejű, egy 3 éves türelmi idővel járó hitelkonstrukciót veszünk igénybe, akkor ha 2013-ban felveszünk, mert akkor kell először fizetnünk, ugyanis, na még ezt mellé elmondom gyorsan, hogy ennek a megítélt támogatásnak a támogatási szerződést kötünk, akkor már azonnal keletkezik 30-35% előleglehívási lehetőség, ami több 100 millió forint. Tehát azt, amikor elfogyasztottuk, akkor kell majd nekünk teljesíteni a számlákat a beruházók felé, ez 2013-ban van. Hogyha egy ilyen konstrukciót veszünk, akkor a következő éveknek a mindenkori költségvetését ennyivel terheljük meg. 2017-ben például az akkori költségvetésbe be kell állítani 35 millió forintot, hogy majd vissza kell fizetni. Ez a belejárója, ez az ára, ez a feltétel annak, hogy ez a beruházás menjen tovább. Ez tehát az a pénzügyi konstrukció és ütemterv, az a feltételrendszer, ami a képviselőtestület előtt álló nagyjából egy-két hónapban el kell, hogy dőljön. Borzasztó nehéz lesz ezt a döntést meghozni. Hogyha úgy döntünk, hogy nem, akkor joggal élhet bennünket az a vád, hogy dolgoztunk rajta 3 évet, beleöltünk nagyjából eddig 40 millió forintot, ami egyébként, ha megy tovább, elszámolható projekt költségei között, ha nem, akkor fiókba kerül, és érhet bennünket az a vád, hogy volt 800 millió forintos fejlesztési lehetőség ennek a városnak, és nem éltetek, vagy nem mehetetek vele élni. Mint ahogy a másik válasz is, ha igen, akkor azt mondják, hogy kedveseim, ezt a várost 200-220 millióval megterheltétek, amiből jó lett volna inkább valami más csinálni. Egyébként meg ennek az évenkéti terhe bizony ennek a városnak a költségvetésének a kötelezettségévé válik. Ezzel együtt is, hogyha ez a folyamat megy, az egy borzasztóan nagy és szakszerű szervezést igényel. Gondolják el, ebből a műfázból ki kell menni egy évre. Gondolják el, hogy a polgármesteri hivatal fölött ellátását valahol van rá tervünk, működtetni kell. Az élet nem állhat meg, és utána vissza kell majd menni. Igen, látom, Gyuri nyelvíz az órát. Az én időm az a nagyjából 50 perc vagy 1 óra letelt. Nagyon sok mindenről akartam még beszélni. De hát ennyi fér bele, hogyha valakiknek segítettem már a helyzetünk, a kilátásaink megvilágításában, akkor ez nem volt hiába való az 50 perc vagy 1 óra, de kétségem nincs afelé, hogy rengeteg kérdés munkál a jelenlévőkben, akár az elhangzottak, elmondottak okán, no pláne meg amikről nem volt lehetőségem szólni. Van egy csomó olyan ügy, ami hogyha kérdésként megfogalmazódik, és hát én magam vagy a
a hivatal munkatársai, képviselőtársai és irodavezetői reményeim szerint megpróbálunk majd válaszolni. Köszönöm megtisztelő figyelmüket. Megköszönöm polgármester úrnak a beszámolóját, és akkor következnek a kérdések, vélemények. Úgy tervezzük, hogy az első blokkban olyan 5-6 személynek a kérdését, véleményét összegyűjtjük, polgármester úr reagál rá, aztán megint megnézzük, hogy lesznek-e még jelentkezők. Hát akkor a legnehezebb feladat következik, az első kérdező vagy hozzászóló jelentkezését kérem, és akkor fáradjon ide ki, és a jegyzőkönyv számára majd kérem, hogy a bemutatkozását is ejtse meg. Tessék ide kifáradni. És átadom az ifjúságnak a mikrofont. Jó napot kívánok! Kovács Máté vagyok, Táncsics utcai lakos, a Magyar Ifjúság Közösségi Szervezetének országos főtitkár helyettese vagyok, és az ifjúsági szervezetünket is szeretném itt képviselni ezen a városgyűlésen. Az idén itt Polgáron szerveztünk egy előadást, sikeres kiskergazdálkodás a 21. században, amelyet az önkormányzat is támogatott, biztosították számunkra a házasság kötőtermet, valamint a művelődési ház adta a technikai feltételeket, amit jelen időben is meg szeretném nekik köszönni ezt a támogatást, mivel nélkül nem jöhetett volna létre az előadás. Ezzel elindult egy úgymond program, ami független minden uniótól, államtól, stb. Egy, hogy is mondjam, közösségi kiskergazdálkodási program, amit igaz akadozva indítottunk el. Most már lassan kész lesz az internetes honlapunk, az előadás anyagát föl fogjuk tenni az internetre, videó megosztó oldalakra, valamint majd bárki tőlünk elkérheti DVD-lemezre, lemásoljuk mindenkinek szívesen, és szeretnénk terjeszteni. Magát a programot ebből az előadásanyagból meg tudják majd ismerni, és az egésznek az alapvető lényege, hogy együtt, közösen próbáljunk meg egymáson segíteni, illetve a saját megélhetésünket, tehát jobb helyzetbe tenni. Hogy legalább ne az alapvető élelmiszereket, amit tudunk, azt próbáljuk meg itthon megtermelni, és olyan technikák, illetve gyümölcsök, zöldségek, amik már elfeledettek, vagy pedig most kerülnek be az országba, és viszonylag eléggé rezisztensek, ezek a honlapon elérhetőek lesznek az ismertetőjük, valamint mindenkinek megpróbálunk segíteni a magához, a maganyaghoz, illetve a hozzájutásához ezeknek a növényeknek. Most két hete voltam Kijevben egy nemzetközi konferencián, ahol olyan információkhoz jutottam, hogy egész Kelet-Európában teljesen ugyanez a helyzet, mint Magyarországon. Grúziától Magyarországig, sőt a megszorítások területén Ausztriában is hasonló megszorításokat, a munkatörvénykönyvét, ugyanezeket a szabályozásokat akarják bevezetni Ausztriában is, Csehországban is. Ugyanilyen rossz a helyzet, és a válságnak most fejtődik ki a hatása leginkább, úgyhogy erre a egymásra utaltságra vonatkozóan egyre nagyobb szükség van arra, hogy egymásra odafigyeljünk, és próbáljuk beindítani ezt a programot. Az ifjúsági szervezetünk szeretne egy nemzetközi tábort jövőre szervezni. Ugye volt nekünk egy hónappal ezelőtt Budapesten egy nemzetközi konferencián, ahol fölvetődött ez a kérdés, és sajnos nem tudtam jelen lenni. Aznap este telefonáltak nekem, hogy Mátékám, arra gondoltunk, hogy ideális hely lenne Polgár, mert tavaly előtt ugye már többen jártak lenne. Meghívtam őket a rendezvényre, az augusztus 20-ai rendezvényre, és nagyon szimpatikusnak találták a települést. És erre a nemzetközi ifjúsági tábor, ami Oroszországból, Kínából, Ausztriából és még sok országból szeretné meghívni társszervezeteinket és a város népszerűsíteni, főképpen ugye Magyarországot is, és ehhez szeretnék támogatást kérni
bocsánat, polgári vállalkozóktól, illetve akik tudnak segíteni, a segítségüket szeretnék kérni ennek a tábornak a megszervezésében, mivel ez város marketing szempontból is eléggé pozitívan hathat a városra. A városfejlesztési tervhez, ez a programhoz annyit szeretnénk hozzáfűzni, hogy támogatjuk az elképzelést, viszont bele kell gondolnunk, hogy ugye itt eddig körülbelül az előző városgyűléseken ilyen 20 milliók, 30 milliókról volt szó, hogy műfüves pálya, ilyen kisebb-nagyobb fejlesztések. Ekkora fejlesztési lehetőségre polgárnak nem sokáig lesz lehetőség, nem sokszor adódik lehetőség polgárnak egy ilyen fejlesztés beindítására. Köszönöm szépen a szót. Viszontlátás. Következő hozzászólót, kérdezőt tessék parancsolni. Gyere, fáradj. Adjon az Isten, szeretettel köszöntök mindenkit, kicsit másképp, mint a többiek szokták. A polgármester úrral beszélgettünk már a gyűlés előtt is, hogy más értékrendet, más világnézetet képviselünk mind a ketten. Attól függetlenül, tehát Kacsa László vagyok, a Jobbik Magyarországért Mozgalom polgári elnöke. A Jobbik részéről igyekszünk az önkormányzati munkát figyelemmel kísérni, viszont nem gördítünk elő akadályokat addig, míg nem látunk rajta problémát, hogy olyan szarvas hibát követne az önkormányzat, hogy kénytelenek leszünk lépni benne. Köszönjük szépen a pénzt, azt nem kaptunk, de paripát és fegyvert a polgármester úrtól. Nem készültünk arra, hogy az országos politikával is foglalkozik a városgyűlés, de hát ezek szerint nekünk is muszáj egy pár szót erről szólni. Tehát mi úgy gondoljuk, hogy az elmúlt 21 év kormányai adósították el az országot sajnos, tehát nem emelnénk ki a legutóbbi kormányt, viszont az előtte levő 21 év kormánya folyamatosan az adósságot növelte, és mindenki az IMF-től kereste a segítséget. Viszont lenne egy kérdésünk, tudja-e valaki azt, hogy ki ez az IMF? Úgy nagyjából mindenki úgy gondolta eddig, hogy majd kapunk pénzt Amerikából, kaptunk pénzt Oroszországból. Sajnos ez az IMF, ez nem ország. Ez az IMF, ez magánemberek szövetsége, bankárok szövetsége. A bankároknak borzasztó érdekük az, hogy hitelbe késztessék az országot, hitelbe késztessék az embereket, az önkormányzatokat. Tehát a beruházással kapcsolatban is a Jobbik Magyarországért Mozgalom véleménye az, hogy szeretnénk, ha polgár szépülne, de nem minden áron. Tehát polgármester úr, tényleg arra kérjük, hogy próbáljuk meg megőrizni azt, hogy polgár hitelképes legyen, de ezeket az összegeket, amiket elhangzott az is, hogyha igénybe veszük ezt a támogatást, más fejlesztésre polgárnak nem lesz pénze. Szeretném felhívni a figyelmet, hogy a Dante utcán mintegy 50 lakásban úgy fizetnek kommunális adót, hogy csak vezetékes vízük és villanyuk van. A gáz még nem ért el oda. A szilárd burkolatú út az most készült egy idéglenes, ami nem mondható véglegesnek. Nincs kábeltévéjük, nincs internetjük. Tehát villanyon, vízen kívül nincs semmiük. Ezekre pénz továbbra sem fog akkor jutni. A szennyvízberuházás ugye nem készült el polgáron. Polgáron nagyon sok olyan utca van, ahova nem került el a szennyvízvezeték. Sajnos, hogyha ezt az uniós pályázatot kihasználjuk, ezekre az elkövetkező 10 évben valószínűleg, hogy polgárnak nem lesz pénze. Tehát a mi nézetünk erről az, hogy ebbe a gazdasági helyzetbe, amiben az elmúlt 20 évben taszították az országot, aki hitelt vesz föl, nem tudunk másképpen fogalmazni, nem biztos, hogy normális. Ha hitelt vesz fel olyanra, ami nem termel, ami nem termeli ki az árát, akkor egyenesen őrültnek tudnánk nevezni. Tehát ennek tudatában kérjük szépen, hogy mérlegelje a képviselőtestület ezt, hogy ezt a pályázatot, ami szép, talán szép és megvalósítható is lenne zárójelben, hogy az elkövetkező 20 évben körülbelül polgárlakossága nem kényszerül arra, hogy ugyebár a mostani kormány meghozta az úgynevezett ingatlanadót, ebadót, amit nem kötelező az önkormányzatnak kivetni. És úgy gondoljuk, hogy polgárlakossága nem igazán szeretne ebadót és ingatlanadót fizetni,
kommunális adót megemelni, illetve vízdíjat emelni, mert valamiből majd finanszírozni kell a hitel visszafizetésének a költségeit. Tehát a városban nem látjuk azt a lehetőséget, hogy a város bevételei másképp emelkedhetnének, mint az adók, helyi adók növelésével. Elnézést! Jaj, nem is egyszerű. Tehát arra szeretnék kérni a városvezetését, hogy mélyen mérlegeljék ezt a kérdést, hogy miből fogjuk tudni ezt a hitelt visszafizetni. Tehát itt az a problémánk nekünk, hogy jelen pillanatban is vannak még olyan beruházások, amik a város érdekeit sokkal jobban segítenék, mint mondjuk egy gyönyörű park. Szép lenne a park, az én gyerekeim is szeretnének a parkba sétálni, de jelen pillanatban még szerintem ez az idő nem jött el. Mi úgy gondoljuk, hogy akkor szépítsük a házunkat, környezetünket, mikor pénzünk van rá, és nem vagyunk ezért kénytelenek hitelt felvenni. Tehát a 220-21 millió forintos hitel, az nagyjából kamataival együtt az elkövetkező 15 évre úgy megterheli a város költségvetését, mint ahogy hallottuk is, hogy sajnos más fejlesztésre nem fog ebből kerülni. Én ennyit szerettem volna mondani, köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönöm Kacsa Lászlónak a hozzászólást. Következő, tessék szívesen. Návrádi Benedek következik. Szeretném megköszönni az eddigi hozzászólóknak, hogy tartották az időkeretet. Hát Návrádi Benedek vagyok, polgár, Táncsics utca 3 szám alatti lakos. Hát most már nyugodtan mondhatom, mert 27 éve itt is élek polgáron. Majd lesz egy kis kitérés. Először nagyon röviden két dologról, ami már megvalósult, viszonylag készültem is erre a mai napra. Ja, bocsánat. Ugye elkészült a szakorvosi rendelőintézet, a másik nagy feladata utána volt ezt üzemeltetni. Ez is megkezdődött, hát minden dolog, ami elkezdődött, azon lehet finomítani. Egy dolgot szeretnék itt elmondani saját tapasztalatunkból. Hétvégén háztartási baleset, megyünk az ügyeletre, kaptunk beutalót röntgenre. Elő azt a kis szép prospektust, amiből az ember látja, hogy szakorvosi rendelések mikor vannak. Nagyon meglepődtünk, hétvégi ügyeletről beszéltem. Első röntgenes nap az új rendelőben szerdán van. Hát szerencsére, hogy nánásiak is vagyunk, így hétfő irány Hajdunánás. Tehát valahol itt értek egy olyat, a laborhoz hasonló van. A röntgen és a labor az két olyan dolog, ahol azonnal utalják az embert, ha valami van, mert csak akkor látnak belénk. Hozzáteszem, hogy ez csak egy finom hangolás, de valahol el kell mondani, és akkor biztos meg lesz a módja. Hát ugye a rendelési időket, órákat, orvosokat, szerződéskötés, ez nem megy egyszerre. A másik kettő sokkal apróbb, de hogy az ember jól érzi a városban magát, ugye sok-sok beruházás megvalósult az elmúlt évben meg előtte. Nekem például mai napig is az az első világháborús emlékmű úgy, ahogy megvalósított felújítás, és a többi példaértékű. Hogy miért mondom majd a második rész, amire rátérek már is, ami a polgáriaknak és a képviselőtestületnek ugye jelenleg nagy-nagy gond az, hogy a városközpont rehabilitációja. Pénzt nyertünk, de 200 millió forint vagy több hitelfelvétel nem kevés. Hát én két dolgot akarnék itt segítségül elmondani. Az előttem szóló mindjárt azt mondta, hogy nem jött még ennek el az ideje, stb. Mondtam, ugye hajdunánási vagyok, mi pár évvel ezelőtt a hajdunánás központja még több pénzből gyönyörűen megújult. Ott is voltak ilyen hangok, hogy minek a városközpontot csinosítani lenne, még nagyon sok minden fontosabb. Megvalósult, örülünk neki, de, és itt jön, amit hozzá tudnék tenni, nem könnyű feladat, főleg most 2011-12-ben még kevésbé könnyű feladat, de nálunk például Nánáson ez úgy valósult meg, hogy mellette is párhuzamosan, igaz, hogy ezt a 700 milliót, illetve a közel 1 milliárdot csak erre, amire le van írva, erre lehet használni. A pályázat már csak ilyen. De nem zárja ki azt, hogy perifériális vagy ehhez kapcsolódó dolgokat is vállalkozókkal, vagy itt levő cégekkel, vagy akiket érint együttműködni. Nánási példát, ha hozok, például ott van a városközpontban egy iparüzem, a MODE.
Hát a Kossuth utcán ugye hogy néz neki egy olyan, amilyen állapotban levő üzem? A moda se volt egy könnyű helyzetben, de azért megoldották. A kollégiumnak Nánáson a hátsó traktusa, hát egy, a főtér fele szépen mutatott, meg is lehetett csinálni, mert ugye önkormányzat intézménye a pályázatból, de a hátsó traktusa úgymond már magánszféra, stb. Bevonták, és ő pedig a maga eszközeivel megoldotta, igaz, hogy szinte tönkre is ment bele, megvette valaki más. Azóta azt tudja, hogy hogy kell üzemeltetni, és szépen néz ki az egész, és működik. Ez az egyik dolog. És akkor ezt lefordítva polgárra. Azt hiszem, tavaly ilyenkor valamit beszéltem én ugye a buszmegálló környékéről. Tehát jön a dolog. Ez a pályázat ugye szól itt a Barankovics térről, meg egy része szólott a Kálvária északi oldaláról. Nem véletlen mondtam ugye, hogy Táncsics utca 3. A kettő között pedig itt van ez a buszpálya udvaros dolog, amire nagyon ráférne valami. Tudom, hogy a Volánnal ugye nem lesz könnyű szót érteni, mert azzal kezdi, hogy a gazdasági helyzet önála is nehéz, stb. De valahol, hogyha mint egy összekötő láncszemad megvalósulhatna, tehát úgy is írtam itt fel magamnak egy kis jegyzetembe, hogy mi ennek a beruházásnak a hozadéka. Egy ilyen hozadékának lehetne ezt tekinteni, ha valami módon kapcsolódólag, hogy ők ehhez társuljanak, jöjjön. Másik dolog, és ezzel be is fejezem, ugye a polgármester mondta, hogy erre az 1 milliárd forintnyi összegre, mert az országban jelenleg két helyen folyik beruházás, úgymond vagy gazdaságfejlesztés, erre a vállalkozók tényleg úgy figyelnek, mert mint munkát tekintik, és nagyon örülnének, ha ezt elnyerik. Ezt is jól tudom, hogy ugye egy dolog, hogy közbeszerzési eljárással mehet ez a kiválasztás, stb. De Nánáson is mindenkor szempont volt, és amikor majd a képviselőtestület tagjainak dönteni kell, az, hogy ebbe azért, mert 1 milliárd forintnyi munka, mint olyan nem kevés a vállalkozók részére, viszont a közbeszerzési eljárással párhuzamosan is, hogy akár alvállalkozóként vagy valamilyen módon, hogy ebbe az 1 milliárd forintos munkába mennyi polgári munkaerőt vagy vállalkozót lehet bevonni, úgy már azért megint egy más színe van ennek az egésznek, és akkor már hogy mondjam, valamennyire alá van az támaszva, hogy azért 200 millió forintnyi hitel vállalásának azért másképp néz ki a színezete. Köszönöm szépen. Szép jó estét kívánok, adjon az Isten mindenkinek. Én igyekszem rövidre fogni a dolgomat. Először is megköszönöm polgármesternek ezt az általános, tehát országosra kiterjedő prezentációját és elismerésem, úgyhogy köszönöm szépen. Annyival egészíteném ki viszont, hogy az is mai hír, hogy Orbán Viktor ma összeült 9 közgazdásszal, és kapcsolódva az előadáshoz, pont azokat az embereket nem hívta meg a megbeszélésre, akiket a polgármester úr is említett. Tehát akik meghatározóak lennének. Hogy ennek megint milyen talánya van, az majd állítólag egy sajtótájékoztató, majd Matolcsi ki fog állni, és el fogja mondani. A másik dolog meg az, hogy én, na ugye évek óta itt tanítok az iskolában, és tapasztaltam azt, hogy minden évben, amikor készült a költségvetés, hogy mindig a faragás volt a lényeg benne. Az volt a legsarkalmasabb. Mindig. Tehát ennek volt egy előszele, ami már sejtethette azt, hogy itt ugye gondok vannak a forinttal. Tehát már ment lefele egyfajta inflálódás. És akkor a kérdésem az, hogy mindennek dacára, hogy ez egy éves tendencia volt, előre lehetett már sejteni, hogy bajok lesznek a pénzügyekkel, hogy érdemes volt-e belefogni ebbe a vállalkozásba, ebbe a városfejlesztési vállalkozásba, mert ez akkor sejtette azt. A másik pedig, hogy nem lehetett volna esetleg egy olyanba gondolkodni, ami, ha nagy Isten megtörténik, akkor egy olyan beruházást, amiből viszont vissza is folyhatott volna a város kasszájába, abból az összegből, ami befektetődik. A következő kérdése meg, hogyha ha bukik, akkor a testületi tagoknak milyen felelőssége lesz ebben? Köszönöm szépen a választ.
Köszönöm. Még várunk 2-3 kérdés hozzászólót. De csak ha lesz. Megkérdezem, kíván-e még valaki szólni, kérdezni. Megkérdezem polgármester urat, hogy mikorra tud felkészülni a válaszadat, már most rögtön jelzi. Tehát akkor nem kell időkitöltő monológot tartani. Akkor megkérem polgármester urat, hogy a eddig felvetett kérdésekre, véleményekre reagáljon. Köszönöm szépen a kérdéseket, felvetéseket és a aggódó vagy a féltő megfogalmazásokat is. Én, ahogy elhangzottak, és ahogy a kérdezők vagy a észrevételt tevők tették úgy reagálni Kovács Máté barátom véleményére. Nincs avval baj, hogy egy városgyűlésen önmagukról adnak tájékoztatást. Ez belefér, még ha erről a szervezetről sokat nem is tudunk. Én lehet, hogy többet, mint a jelenlévők, mert konzultáltunk erről, és itt is megerősítem, amit megfogalmaztam a beszélgetéskor, hogy minden helyi értelmes felvetésre, minden kezdeményezésre, no pláne meg, ha ezt fiatalok teszik, én magam nyitott és fogadókész vagyok erre is, és hogyha bármilyen olyan további tanácsadás, olyan szakmai segítség kell, amit belőlem kinéznek, ezt nagyon szívesen teszem meg. Hát, hogy anyagi vonatkozású mennyi és milyen módon, arra nem tudnék most kötelezettséget vállalni, mint ahogy ha már ezt a témát szóba hoztam, az a baj, hogy az eddigi megszokott önkéntes feladatként finanszírozott helyi közösségek, egyesületek, klubok, sportegyesületek támogatására sem lehet most határozott kötelezettséget vállalni, mert nem tudjuk, hogy ez az új költségvetési törvény milyen módon érint majd bennünket. Kacsa László, azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon korrekt volt, amit mondott. Igaz, nem egy értékrendet képviselünk, de ez egyáltalán nem baj. No, pláne akkor, hogyha elfogadjuk egymás azon jogát, hogy lehet más véleménye, és nem is törekszünk arra, hogy egymást befolyásoljuk, megpróbáljuk megnyerni, vagy meggyőzni, hogy az én álláspontomat képviselje is, mint ahogy szerintem ő is letett arra, hogy az enyémet akarja majd megváltoztatni, és ez így van rendjén, ezért tudunk mi viszonylag kultúrált, nem mindig egyetértő vitát folytatni. Én ezt sokra tartom, őszintén mondom. És no, pláne meg azt, amit úgy fogalmazott meg, hogy ha látják, hogy valami nagy, hogy mondjam, szarvashibát nem csinál a város vezetése, akkor ők hagyják dolgozni, és nem gördítenek akadályt ennek elébe. Nem mindig volt ez így. No, nem az érintett hozzászóló részéről, de azért az elmúlt években tapasztaltunk ebben a vonatkozásban más hozzáállást is. Én az IMF-ről hagyj ne beszéljek, valóban sokféleképpen lehet megítélni ezt a szervezetet, de az tagadhatatlan, hogy sem Görögország, sem Olaszország, sem Portugália, sem senki más, meg Magyarország sem azt tette, hogy nem ő kérte volna a segítséget, a támogatást. Magyar kormány került olyan helyzetbe, hogy nem látott más kiutat, mint sem felvenni újra a kapcsolatot az IMF-vel. Biztos megvolt az okuk rá. Én ezt le is zárom, és ebben sokat lehetne elmélkedni, hogy ennek mennyire jó szolgálati küldetése, vagy mennyire a globális pénzvilág érdekeit szolgáló funkciója van. A Dante utcai helyzetet hozta szóba. Azt kell, hogy mondjam, hogy már az is komoly siker, időzőjelbe téve a sikert, mert a Dante utcai lakosok ezt biztosan nem így látják, hogy ott már járhatóvá tettük az utat, és egy, hát nem aszfaltburkolattal, de egy stabil útlezárással próbáltuk annak az 50 családnak a közlekedését, a városba való jutását segíteni. Azt pedig, hogy oda akár internet vezetékelést, no pláne most, amikor már, hát nem ez a jövő iránya, már most a mobil internet ezt meg fogja oldani, ezt a kérdést. A kábel TV hatása pedig úgy gondolom, hogy megint csak új kommunikációs kihívások elé néz, és nem biztos, hogy nekünk a Dante utca 50 számig el kell vinnünk majd a kábel TV-t. Hitelről.
Ez egy sokkal érdekesebb. Én azt képviselem, példaként megidézve a legnagyobb magyart, Széchenyit, aki a hitelről, annak funkciójáról, annak jövőt építő, beruházás segítő voltáról szakmai könyvet írt. Én azt képviselem, hogy a hiteltől nem félni kell, avval felelősen élni kell. Úgy nem tud előre menni a világ, hogyha csak azt akkor és úgy csinálják, amire összerakatott, kuporgatott saját forrás. Egyetértek, ez nem könnyű döntés, ez egy nagyon felelős döntés, és pont ezt a felelősséget próbáltam bemutatni, megosztani a jelenlévőkkel, és azt is megismétlem, hogy ebben a képviselő testületi tagoknak meg lesz a gyötrelmes éjszakája nekem is, hogy ebben, amikor majd bekövetkezik a döntés, hogy fel kell tenni a kezet valamelyik változat mellé, akkor azt fel kell tenni, és nem tudja elhárítani majd. Arra kérem a jelenlévőket, hogy segítsék őket. De az a döntés, amelyet ők egy szabad választáson, felhatalmazásként, képviselőként tudnak, az feljogosítja őket arra a képviseleti demokrácia jegyében, hogy erről ők döntést hozzanak. Nem lesz egyszerű döntés. Talán ennek az elmúlt éveknek az egyik legfelelősségteljesebb döntése kell, hogy legyen. Nábrádi Benedek, aki járóbeteget, városrehabot és buszmegállót hozott szóba, nagyon röviden és értve és hallva egyik-másik felvetését. A járóbetegről igen, olyan állapotokat, olyan szolgáltatási helyzetet vagy kínálatot nem tudunk keletkeztetni, hogy a hét minden napján, vagy esetleg a munkanapokon, 8 órában vagy 10 órában röggen szakorvosi ellátást tudjunk. Megvan annak a 120, nézek most a vezérigazgatótól, 120 szakorvosi óra kiosztás, ami az alapján került meghatározásra, hogy mi az elmúlt évek igénye a betegutak és a különböző szakorvosi ellátások tapasztalati számai alapján. Azt én tudom, hogy a laborszolgáltatás az folyamatos, abban nincs gond. Abban pedig el kell fogadnunk azt, hogy most erre és ennyire képes az a szakellátó, és agy mondjam, hogy az, ami az elmúlt fél évnek a működése, az borzasztóan nagy elégtétel és visszaigazolás azoknak, akik ezért dolgoztak, aggódtak és tették szakszerűen a munkájukat, azokkal szemben, akik azt mondták, hogy ez ide nem szükséges, ez ide nem kell, és ennek az üzemeltetését, mert ez is egy fontos kérdés, bármennyire is a rendszer átalakítás azt hozza majd, hogy az állam fogja ezt tulajdonába venni, működését szervezni, és mérhetően 2013 elejétől ez nem a tulajdonos és benne első szándékkal polgár önkormányzatának a működtetésében, feltellátásában történik majd. Azt mondom, hogy kit érdekel? Kit érdekel? Az a lényeg, hogy ez a létesítmény a polgárjakat és a környéken lévőket szolgálja, és az, hogy ennek a tulajdona melyik könyvben van írva, engem őszintén szólva nem érdekel. Abban egy picit igen, hogy kevésbé lesz ráhatásunk, hogy ott milyen szolgáltatás, milyen szakorvosokkal, milyen vezetőkkel és milyen üzemeltetési konstrukcióban vagy szolgáltatás bővítésekkel van. Ezért akkor is azt mondom, hogy van bennem némi kesergés, hogy megérte csinálni, ez a létesítmény ennek a városnak a javát, hosszú távú jövőjét szolgálja, és mindenképpen az itt élő emberek javára épült meg. Ami pedig a városra, ugyanilyen kétségek voltak bennünk, amikor a szakellátó támogatási szerződését, folyamatát vittük. Annyival volt egyszerűbb, hogy akkor azt gondoltuk, hogy a rendszer sokkal inkább stabil, kiszámítható, és a jövő években is tervezhető. Most ezt nem tudjuk mondani. Nem tudjuk mondani, mert azok, amikben ez a program megvalósul, jó néhány eleme egy új kiosztásban nem feltétlenül az önkormányzati feladatellátás körében marad, hanem egy állami feladat lesz. Amit most tudunk, hogy például az okmány, például a gyámügy, például az építési hatóság nem az egységes önkormányzati hivatal berkein belül kerül majd ellátásra. Nyilván ezek egy picit aggasztanak bennünket, de akkor is azt mondom, hogy pozitív módon dől el, mert ha ez a létesítmény,
ami nem parkból áll, sőt az a kisebbik része. Hisz a nagyobbik része közfeladatokat ellátó intézmény. Benne a műfáz, benne a polgármesteri hivatal, benne a szolgáltatóegység, és többi más, ami az anyagban benne van. Azok a nagyobbik, mondhatnám a körmösebb és vaskosabb része, és azokra a beruházásokra, ha ezt most nem csináljuk, minden valószínűség szerint a következő évben, évtizedekben nem lesz lehetőség. Ezzel együtt az féltő és óvó, aggódó gondolatokat úgy gondolom, hogy fontos nekünk érteni, hallani és megszívlelni. Igen, vélhetően, ha ez a dolog megtörténik, akkor tovagyűrűző hatásaként jó néhány olyan kapcsolódó területet térfigyeléssel, akár buszmegálló korszerűsítéssel, és tudom, nem felejtettük el az, ami probléma, ha megjegyezték akkor is, hanem akkor is, hogy ott nyilván kezdenünk el a buszpályaudvarnak a vizesblokk és valamilyen módon az utasokat szolgáló WC kérdésével, ha már ezt nem kérdezték meg, boxolunk bele a volánnal, mert ő nem így látja. Mi úgy gondoljuk, hogy ebben neki részt kell vállalnia, hisz ennek hasznát a jegyárakon keresztül őszedi, ez nem egy busz pályaudvar, ez egy busz megálló, így bennünket arra nem kötelezhetsénk, hogy ezt csináljunk, de mi nyitottak vagyunk, hogy valamilyen partnerségben ezt a kérdést megoldjuk. Remélem, hogy erre is sor tudunk keríteni. Kun Tibor, az, hogy Orbán Viktor kivel ül össze, hát kíváncsian várjuk, döntsenek jól, okosan, bölcsen. Költségvetési faragások, őszintén szólva foglalkoztat engem is, hogy az, amit a település az elmúlt években képviselőtestületi ülésein, intézményvezetői egyeztetésein, munkavállalói előtti költségvetési vitákban tettünk, ami egy nagyon szigorú és következetes esetenként megszorító szándék érvényesítése volt, az utóbb valóban arányban áll-e avval a hozadékkal, hogy stabil a költségvetésünk, és nincs olyan gondunk, mint amit említettem, mint amire utalásokat lehet tenni, hogy milyen módon vannak önkormányzatok eladósodva, ha majd hagyhozok egy-két példát. Polgár önkormányzata, ha egy lakosra vetítjük, nagyjából 23.500 forinttal van eladósodva. Sok-e ez, vagy kevés? Hát jó lenne, hogyha nem lenne ennyi, de ez van, azokból a számokból, amit mutattam, világosan látszik. De akkor hogy mondjak, Budapest 5. kerület, Rogán kiváló polgármester úr önkormányzata, 500.000 forint per minden egyes lakos. De vannak még ebben az élbolyban, Hódmezővásárhely, Lázár János városa, Szolnok, Szalai Ferenc városa, Kaposvár, Szita, Károly városa, Pécs, Páva, Zsolt városa, Debrecen, Kósa Lajos városa. Mindegyiknek az a közös tulajdonsága, hogy minden egyes lakosára több mint 200.000 forintnyi adósság hárul. És hogy mondjak egy másik példát is, szívemhez közel álló, nem a névazonosság miatt, Budapest 13. kerület, Angyalföld, 670 forint minden lakosra jutó adósság teher, ott Dr. Tóth József a polgármester, ez nem én vagyok. Tehát összességében igen, mert ahol nem csináltak ilyen felelősségteljes, esetenként megszorító költségvetést, ott azt tapasztaljuk, talán erre utalt a kérdező is, hogy ott jött az állami segítség, és önhikiba kistafírungozta azokat, akik egyébként felelőtlenül gazdálkodtak. Azért, mert nyilván nem mehet egy iskola úgy tovább, hogy nem fűtenek, és egyébként nem járhatnak úgy óvodába, hogy nem adnak a gyerekeknek melegételt, vagy egyébként pedig a villanyt és a rezsit ki kell fizetni. Hogy jó az, hogy milyen felelősen gondolkodtunk, hogy akár adóterhet is raktunk a lakosság vállára kommunális adó kivetéssel. Azt próbáltuk érvényesíteni, hogy ebből mindig egy látható, a helyeket szolgáló vagyonnövekedés és olyan intézményfejlesztés valósuljon meg, ami értéket képvisel. És akkor most azt tapasztaljuk, hogy az önkormányrendszer átalakításával azt mondják, hogy bocsánat, vessetek ki újabb adókat, el lehet engedni a fantáziát, ebadó, füstadó, kapuadó, meg ki tudja, hogy milyen fajta adó, meg egyébként a kommunális adót is az eddigi 12.000 maxról emelhetjük 17-re. Mi pont ellentétes irányt és hatást vállaltunk, hogy tudjuk-e folytatni, most nagy kétségeim vannak. Hogy akarjuk, az biztos, mert tavaly megtettük a lecsökkentését, az nekünk nagyjából 6,5 millió forintot jelentett. De mégis egyetértve avval, hogy adó vonatkozásában a lakosság terhelhetősége véges, több mint véges, a határán felül van,
Hova, kikre rakjunk? Munkanélküliekre? Közfoglalkoztatottakra? Olyanokra, akiknek a nyugdíját és egyébként járandóságát most kurtítják meg? Nem lehet. Ilyen szempontból ez egy totálisan tévirányú kormányzati szándék, hogy majd az önkormányzatok plusz helyi adó kivetésével fogják ezt a kérdést megoldani. Ha bukjuk, mit is bukunk? Azt bukjuk, hogy dolgoztunk 2,5-3 évet ezen a programon, azt bukjuk, hogy elkészültek nagyon vaskos tervek, több kiló engedélyes tervek, hatósági engedélyek, kiviteli tervek, ami egy ilyen programhoz kell, és igen, 40 millió forintban volt eddig ez. Ha ezt nem viszik tovább, az a fiókba kerül, és nyilván akkor a választók majd akár a polgármestert és a képviselőtestület tagjait egy választáson elmarasztalhatják, hogy erre áldoztak pénzt, időt és energiát. Ha a testület tagjai arra jutnak, hogy ezt vigyük tovább, pozitív döntést hoznak, azt számon kérőleg, ha a törvények, adósságvállalási kötelezettségek és költségvetési szabályok betartása mellett történik, azt önök egy 2014-es választáson fogják tudni számon kérni, ha nem jól döntöttünk. Mert a képviseli demokrácia, a felhatalmazott képviseli felelősség ebben jár. Remélem, hogy a rendszernek ezen iránya nem fog átalakulni és változni. Tisztelt Városgyűlés, még a levezető elnöknek talán egy újfent körre, ha erre van igény, legyen lehetősége, és akkor én figyelem a kérdéseket. Tisztelettel kérdezem még egyszer, hogy van-e újólag vetődött fel valakiben, hogy kérdezni akar véleményt nyilvánítani? Mert ha nem, akkor zárszó következik. Polgármester úr akar zárszót? Rövidet, mert utána én akarom majd bezárni. Nézzék, hát 6 évvel ezelőtt arra gondoltunk, hogy az, ami persze az önkormányzatoknak törvény általi kötelezettsége, hogy a lakosság számára közmeghallgatás keretében találkozási lehetőséget biztosítsanak, akkor mi erről másképpen gondolkodtunk, mint az előző vezetés, ahol hát elég családias volt ezeknek a találkozásoknak a hangulata, mert alig-alig voltak többen a képviselőtestület tagjaitól a város közélet iránt érdeklődő lakosok. Mi ezt másképpen gondoltuk, és az elmúlt 5 alkalom azt bizonyította, hogy ennek van értelme. Mit az 5? A 6. is. Hiszen ennek a teremnek, bár valóban nem egy barátságos az időjárás, mégiscsak nagyjából 3/4 részét közel 300 ember megtöltötte, és azt mondta, hogy ezt a estét, ennek a másfél óráját arra szánja, hogy tájékozódik, vagy esetleg véleményt is mond. És ennek így van értelme. Mert bár mehet a világ bármilyen módon kedvünk ellenére, vagy kedvünk szerinti változásokkal, ennek a városnak a lakói, a közösségei mindig egymásra lesznek utalva. És az egyáltalán nem baj, hogy nem egy nótát fújunk, az egyáltalán nem baj, hogy nem azonos értékrendet képviselünk. Egyetlen egy dolog viszont összeköt bennünket, hogy ennek a városnak a polgárai vagyunk, ennek a településnek a szülöttjei, ide kötnek őseink, ide kötnek gyökereink, azokat az értéket, amiket az elődeink fontosnak tartottak, mi próbáljuk továbbvinni, és egy, ami legfontosabb, úgy vitatkozzunk, úgy mérlegeljünk, úgy küszködjünk, oldjunk meg problémát, hogy egymásra vigyázzunk. Úgy, hogy egymás becsületébe, egymás lelki világába, családi fontosságába ne avatkozunk. Ez rendben van, hogyha vitatkozunk, de az az a terület, amelyen talán nem szabadna átlépni. Én magam ezt képviselem, és arra hívok mindenkit, azt is, aki egyetért velem, meg azt is, aki nem, hogy ennek a városnak 2011-12 és a következő években a sorsára, a jövő generáció számára, hogy hogyan adjuk majd át a lehetőségeire, közösen vigyázzunk. Tisztelt városlakók, abban a reményben, hogy a 7. városgyűlés is 2012. november utolsó hétvégeinek pénteki napján 17 órakor megrendezésre kerülhet,
Nagyon szépen köszönöm, hogy megtiszteltek jelenlétükkel és figyelmükkel, és hát, ha már még nálam van a szó, figyelmükbe ajánlanám az adventi vasárnapok rendezvényét, amely 16 órakor a Művelődési Központ előtti parkban az adventi gyertya készen van, annak a meggyújtásával 4 héten keresztül zajlik, és a persze január 1-én új évköszöntő a város főterén a polgáriak este 6-kor találkozónak. Köszönöm szépen! Megköszönöm polgármester úrnak a zárszót, és a befejezésképpen engedjenek meg részemről is 2 véleményt. Az egyik az, hogy én említettem a felvezetőbe, hogy ez az év úgy telt el, hogy nem igazán volt információ áramlás a lakosság és a hivatal között. Örömmel tájékoztatom önöket, hogy eddig zöld utat kapott az, hogy a polgártársat újraindítsuk. A tegnap elfogadott költségvetési koncepció része tartalmazza, hogy 2012-től újra jelenjen meg a polgártárs. Aztán azzal a nem titkolt szándékkal kellene véleményem szerint megrendezni a 7. városgyűlést 2012-be, hogy arra ne itt az Ady Endre Művelődési Központba kerüljön sor, azért, mert ezt akkor éppen a Városközpont rehabilitációja miatt éppen felújítják, és ezért más helyszínt kell keresni. Reménykedem, hogy ez így lesz, hogy meg fogjuk találni annak a döntésnek a hátterét, ami ezt a fejlesztést meg fogja valósítani. Reménykedem továbbá abban, hogy az országos szintre jellemző acsarkodás, ellenkezések enyhülni fognak, és mindenki a megoldást keresve halad tovább az ország fejlesztésének érdekébe. Ezt szeretnénk mi is itt tenni. El kell érnünk azt, hogy alantas, számító, önös érdekhajszoló módon kijátszanak bennünket egymás ellen. Mert bármennyire is eltérőek a vélemények, ami természetes dolognak tartok, az alapkérdésekben egyességet kell kötni, mind országos, mind itt a helyi szinten is. Ebben reménykedem, és ezzel a reménykedésemmel zárom be a mai 6. városgyűlést. Mindenkinek megköszönöm az aktív részvételt, jó éjszakát kívánok!